Jó reggel! Várjál, költözök mikrofonos túl. Addig... Egy pillanat. Sziasztok. Jaj, most akkor már beköszöntünk? Aha. Igen. Srácok, sztorival érkeztem. Kéne... De te át meg kéne tanulni előtte inni, tess. Lehetne mártana. Kéne ilyen izé... A műfoga. Ilyen, mint ami a reggeli műsorokban, ilyen felkonf cucc nekem. Amúgy igen, itt fel, egy profival felmondatni. És a reggeli műsorok királyai az ország legnézettebb videópodcastje. A mikrofonnál Török Ábel, Ketter Erő, Csabosi Barni! Intro! Ez nagyon nagy intro. Nagyon kiakadtunk. Nem, ez jobb, hogyha hangosabb, jobb, ha hangosabb. Ez előző adásokban nagyon mondták, igen, hogy a hang... A hangot még valami... nem találtuk. De a hang itt jó. Magyarázzuk meg, hogy miért vagyok itt. Valamiért videóba szar a hang. Tudod, mit kéne csinálni? Hogy amikor befejezünk egy podcastet, akkor mi tesszük rá az effekteket, és nem bízunk rá a vágóra. Igen, és a másik probléma, most ezzel megsértetted a Gábort. Az a baj, ez a mikrofon, hogy én szeretek hátradővel lazán beszélni. Ez nem tudsz. De hát is, hogy megfogom így. És akkor ilyen énekesnek képzeld magad? Henrynek most egy másik mikrofonja van igazából a Spotify hallgatóknak, és egyébként Spotify-ra egyre gyakrabban töltöm fel az adásokat, most már fenn vannak. Jelek. Pedig hallgatják, nem? Utolsóik fenn vannak, és nagyon sokan hallgatják, úgyhogy köszönjük, ha esetleg Spotify-on hallgatsz. Nagyon rossz ez a mikrofon. Srácok, szomorú, komolyan mondom, hogy rossz hírrel érkeztem. Ne, mi? De esküszöm, rossz hírrel érkeztem. Ne. Kocsiját nem lehet eladni. Ne. Nem. Nincs faszod. Ó, ezt honnan tudtam? Azt tudtam. Reggel feéreztem. Na, szóval srácok, tényleg, amúgy jó, hogy egy előcsömmel így ízelem a mikrofon néztetek. Jó, ez... Rossz híre érkeztem, srácok. Képzeljétek el, hogy nem is ma eszméltem rá, hanem körülbelül 2 nappal ezelőtt eszméltem rá, hogy tulajdonképpen az egész baráti körömből, komolyan mondom, az összes barátom közül... Mindenkinek van barátnője. Csak én... De most ez... De ilyen még nem volt, srácok. Csak miért, én vagyok szingli. Miért rossz hír? Miért nem nézed a pozitív oldalát? Miért mert bárkit hívok bárhol. Nem így mondom. Micsoda? Mi nem örülsz a barátaidnak? Dehogy örülök nekik. Hát, annak örülök, hogyha ha nekem jó, és tök jó, hogyha el tudunk menni együtt. Valahogy, amikor állandóan... Hát most jön át, akárki, hívjuk, mindenkinek máshogy hívják a barátnőit, bár van egy a tied, a te nevedű barátnőből sok van a csapatban, amúgy 2 sok. Ja, igen. Szóval hogy állandóan... Te nevedű barátnődből. De most, amikor a szilveszteri kis ünneplést, szűk körű ünneplést, igen, írtam össze, ott úgy írtam össze, hogy Barna, és Ati. Értem. Rendben, köszönjük. És miért nem azt írtad? Miért nem kapcsoltad össze, és akkor úgyis ugyanaz a név. Vagy miért nem csináltál ilyen szívecskéket körül, hogy ilyen, ilyen szépen feldíszik. Srácok, szóval a lényeg az, hogy tényleg nem volt még ilyen a történelemben, hogy én vagyok a kakuktojás, és tényleg mindenkinek van barátnője, csak nekem nincsen. Ez az egyik rossz. A másik nagyon rossz dolog, ami történt velem. Felrobbant a kocsi, azt szeretném. Felmentem Tinderre, srácok. Jú, vettél ezért. Vásároltam? Kold vagyok, persze. Várjál, de nem ez a legjobb. Nem azért, mert most tényleg őszintén mondom, nem azért mentem fel, hogy ott én nőt keressek, hanem aha, fogok csinálni egy videót év elején, és ahhoz kell. Én is mindig ezzel izéltem. Nem, igen, és aztán összejött az összes nővel, aki ott visszaírt. De hogyha csinálsz egy videót év elején, miért vetted meg a goldot? Igen. De mert az jó, hogyha videót csinálsz, az jó. Na igen. Yeah. Igen. Azt, várjátok, kézzétek, hogy ott van, verifájolni tudnak, és kézzétek, hogy amúgy azért csináltam, mert csomóan írtak rám, hogy van egy csomó Henry Kettner, és hogy én vagyok-e. És nem mondom, fölmegyek. És először így megvettem a goldot, és láttam, hogy csak ilyen 100, mit tudom én, egy nap alatt jött ilyen 120, ez tegnap előtt volt, 130 like. És utána verifájoltak, ampipát kaptam, és mára 980 lájkom van, úgy keltem, úgyhogy sokkal boldogabb vagyok. De jó. Jobban ajánl a Tinder, hogy nem jobban ajánl, pipát, hanem elhiszik, hogy én vagyok szerintem. És akkor jobban belájkolnak, mert amúgy meg az lenne, hogy áll, a kamu profil, igen. Mennyien szedik le majd a Tindert az adás után? Hát figyeljetek, ajánlom is. Bárcsak bedobná azt a szőke fiút, bárcsak. Ajánlom is, hogy szedjék le, mert... Szegények nem jönnek rá, hogy a 980 lájkból nagyon nehéz meg. Nem mondom el még, hogy milyen videót csinálok, de olyan videót csinálok, amihez jó, hogyha belájkolnak Tinderen, mert onnan lesz egy nagyon-nagyon szerencsés lány. Csak ennyit árulok el, akinek pár napra... Körbevisz Európába. Nem, annál jobb. A világ. Veszel neki pólókat? Kompasszosat? Tesó, viszek. Tényleg? Igen. Viszek. Na, akkor tényleg úgy, na, ez a másik rossz, és van viszont egy jó de hír is. De várj, a haverom 2 adással ezelőtt meg azt mondta, Tinder csak nem fogom letölteni. Ez nem rossz. Mondom szerintem videó miatt. Nézd a pozitív oldalát, hogy... Segíts egy kicsit. Nem tudom eldönteni, hogy szerelemre vágyok, de arra tényleg, de hogy másra nem, viszont
kellene, tehát rossz ez így, hogy csak én nem vagyok kapcsolatban, viszont ahogy visszajön a bikinis szezon, rohadjatok meg. Ahogy visszajön, amikor majd megyünk le Balatonra mindenhova, és ott lesz az a rengeteg, jó, mindenkinek gyönyörű barátnél van, úgyhogy ezt komolyan mondom, hozzáteszem, de jön az a rengeteg dögös csaj, és én tudom, hogy itt csak egy valaki szórakozhat. És meg ide nyáron még mindig ilyen karanténos kijárási tilalom lesz. Akkor fixen ratyag depressziós lesz. Akkor Tinder tényleg. Most van Angliában a szuper vírus. Ja, hallom. Ez mutáns mi? Vírus. Mutálódott a vírus. Mutálódott, és ugyanazok a tünetek, de hogy ilyen nagyon gyorsan terjed. Úgy hívják, hogy mutáns vírus. Igen. Nem szuper vírus? Vagy szuper vírus. Viszont egy jó hír is, és utána jött a mai téma. Na. Jöttem a hozzád, Barni, tehát nem hittem a szememnek, amikor megérkeztem a kis deszkámmal, csöngettem, nézegettem körbe, vártam, hogy beleordíts, hogy tis, a kaputelefonba, hátranéztem, és azt vettem észre, hogy veled szemben van egy És most elmondtad, hogy hol lakom, úgyhogy kivágtuk, amit mondtál, hogy csak mi van velem szemben. Kisipoltuk. Akkor van egy bár. Jó. Van egy bár. Jó, mindegy. És képzétek el, hogy ez mennyire jó. Ha majd a Barninál iszogatunk legközelebb, és már lehet majd... Nem jó. Mi a mai téma? De már úgy kezdte a mai podcast, úgy kezdte, Henny leszett a Tindert, vett Goldot, igen. És hogyha majd iszogatunk, akkor jó lesz az a bár. Amit nem csinálunk, ugye, mivel hogy mindenkinek barátnél van, és már mindenki hazamegy 8-kor, mert jaj, filmezünk este, együtt főzünk. Nem tudod. Nagyon jó. Kívánom neked, hogy tudd, hogy milyen legyen. Tudom milyen. Hát, amikor akkor... a Voltron rendelsz, és akkor együtt akkor... főztök? Nem, hát volt. Főzni még nem főzött nekem nő. Esküszöm. Volt olyan csaj, aki csinált reggelit, vacsorát, az cuki volt, az finom volt, akkor úgy normálisan is. De úgyhogy nem voltál vele együtt? Dehogy nem. Együtt voltam. Szex után, szex előtt. Reggel, hát szex után, este szex előtt. Fú, hányszor volt rossz. Várjál, olvastam egy ilyen cikket, mielőtt belekezdünk. Igen. Olvastam egy ilyen cikket itt a Facebookon. Látom, melyik az. Tudom, ez nagyon rossz. Ez mi? Nine gag. Ezt egy mennyasszonyt 5 hónap börtönbe küldtek azért, mert donationeket, tehát adományokat gyűjtött úgy az esküvőjére, hogy a rákosnak adta ki magát. Ez totál véletlen dobta fel most nekem. De én is láttam. Én láttam. Ez teljesen véletlen, tehát ez most a Facebook mellett. Ez mi már? Jó, ez nagyon alja. Soha nem csinálnám meg, és már csak babonából sem. Ebből sem. Ezzel nem viccelhetsz. Szerintem. Már bocsánat, de ilyen ember meg... Jó, nem mondok semmit. Bassza meg. Megértem. Ne, ilyet nem mondok. De ne. Akkor is. Megértem, hogy pénzügyi nehézségben van, de biztos van jobb módja. Van jobb pornó. Hát mondjuk nézd rá szegényre, és akkor ezzel is fejeztük. A nézőknek, hallgatóknak mondom, hogy ez az első adás azóta, hogy eltelt a karácsony. Hogy telt nektek a karácsony? Fú. Megmondom őszintén, ezért most lehet, hogy utálni fogtok, vagy fognak. Én a 24-ét szeretem. Este szenteste, összén a család. Tényleg az meghitt karácsonyi zene, ünneplés, ajándékoztás, húgomnak még nagyobb szám, vacsorázunk együtt. Az jó. Emlékekről beszélünk. De az jó hangulat. De utána jön a 25-26. Régen akkor nagyszülőköz mentem, ők már nincsenek. Jön a 25-26. És ülök, semmi nincs nyitva, még kaját, jó, vácon voltam, és ott normálisokat ettem, de még kaját rendelni se tudsz, tehát tényleg semmi nincs nyitva, semmit nem tudsz csinálni, otthon tudsz ülni, és ennyi. És utána jön a két ünnep között, ahol most tartunk, ahol kb. Ugyanez, egy-két bolt most már nyitva van, sehol üresek az utcák, utálom, én örök mozgó vagyok, nem bírom ezt, amikor, oké, van, amikor egy napot otthon maradok, és akkor tényleg pihenek meg, nem csak semmit, de amikor így egy hétig, vagy másfél hétig semmi nem történik a világban, otthon kell ülni, kötelezően otthon kell ülni, én ettől rosszul vagyok. Jó, aki megy a családhoz, az még jó, mondom, akkor 25-26 elmegy a családhoz, az úgy... Az de akkor nem is jön senki vendég hozzátok, vagy ti sem mentek sehova. De nem tudunk, már nincs, meghaltak a nagyszüleim. De mondjuk ilyen unokatesók, vagy bárki. Őt nem szeretem. nem szeret, ez egy hosszú történet. Nem vagyunk jóba. Nekem... Az mondjuk úgy furra. Nekem lehet. 24-én ugye szűk családi körrel volt, azt én is nagyon élveztem, aztán 25-én elmentem barátnőm családjához, azt is nagyon élveztem, ott pálinkáztunk. Milyen jó, hogy tud hazudni. Tényleg nagyon jó. És, az anyós és ami ciki volt, hogy én vittem egy nagy közös... Amúgy be, de nem volt ciki. Lesz már ott a tesóját a csajodnak, Rudolfos pulcsiba. Jó, na, tehát... Én oda mentem egy ilyen közös ajándék, egy borral, meg nem tudom, valami csoki pralinével, vagy valamivel. Jó, és mit kaptál? És őtőlük, meg minden egyes családtagtól kaptam külön ajándékot, és jó. Én itt tök rosszul éreztem magam, mert hát nem számítottam.
Hát, de ezt miért nem beszélt meg a Grétával előtte? Ő mondta, hogy egy apróságot fogok kapni a szüleitől. Mondom, jó, akkor... Raptort. Mondom, jó, akkor viszek én is valami kis apróságot. És hát, mint kiderült, nem kis apróság volt, hanem a nagy tesója, a kis tesója, és a szülők is vettek nekem külön dolgokat. Mi direkt megbeszéljük ezt. A nagy családi banzájnál meg van beszélve, hogy senki nem vesz a másiknak semmit, mert akkor azon lehetne filózni, hogy én mit veszek a három nővéremnek. Ez kinek, érted? Szóval ilyen mennyi lehetetlen betartani. Mennyi pénzt forog karácsonykor, basszus, amúgy. Hát igen. Így azért ilyenkor a plázák, meg a boltok azért. Meg az online shopok. Fú, most főleg. Hát az online shopok, igen. Tehát 25-én nekem ugyanúgy érdekes volt, aztán ott aludtam Dunajváros mellett, utána pedig... De a barátnődikni? Igen. 26-án pedig hazajöttem, és volt egy online karácsonyom a nagy török családdal. Ezt akarnak kérdezni, hogy a Kanadában a szüleid? Hogy ezt hogy oldottátok? Hát ők becsatlakoztak ebbe az online karácsonyba, de itt ugye ott volt a 7 unokatesom is a török család részről. Illetve nekik a sok kisgyereke. Igen. Mint az anyja, mint a törökök. Törökül tudsz? Aha. Merhaba. Bármit is jelent. Sziát jelent, ennyit tudok. Igen, én is tudtam. És nagyon rossz volt az online karácsony, mert egy, nem tudtál figyelni a többiekre, illetve hogyha egy valaki elkezdett beszélni, akkor mindenki más lefagyott, mert nem bírta a sávszélesség. Fú. És tudod, nem az volt, hogy mindenkit egyszerre láttam mosolyogni. Mindenki. Jó. Igen. Tehát úgy van, hogy aki beszélt, az mozgott, és azután rendesen láttad, viszont mindenki más megakadt a képkockánál, amikor elkezdett a másik beszélni. És utána, hogyha átadták... Túl nagy képű vagy, azt nem férsz bele. Nem bírja. Ha átadták a szót, akkor ugye a másik fagyott be, és akkor, vagy másik fagyott ki, és amúgy akkor... Tehát nem volt ez jó. Hihetetlen, itt tartunk, 2020 van, és a karácsony baszki Zoomon kell már tölteni. Ez már ilyen Black Mirror. Igen, ez beteg. Ez most azért... Zoomon kell tölteni a karácsonyt. Az neked normális, hogy egy karácsonyi ünnepet nem. Zoomon akadozni. Nem vagy a kertbe kint, hogy a nagymamával ne találkozz közelről. Nem normális, nekem valamennyire megértem, mert több az idősod, meg nagyon sokan vagyunk így a török családban. Nem, ez jó, nem rád mondtuk, várjál, félrejtél, nem rád mondtuk, hanem hogy a világ, hogy itt tartunk. Csak még mindig jobb, mint a semmi, hát annál jó. Nem tudom. Na, amúgy kirepültél volna hozzájuk, hogyha úgy, szerintem olyat, nézzük már meg a hangsávot, bocsánat, csak belefújtam a mikrofonba, és ez nem szűri a, nincs itt popfilter, ott az. Szóval kimentem volna Kanadába. Igen. Amúgy simán. Egyszer, és rohadj meg, hívjál meg minket Kanadába. Még én se voltam kint náluk. Azt kitérdekel, látogassuk meg együtt a szüleit. Kajak, hárman, elsútunk, mennyire jó lenne. Tesó, amúgy. Mindig azt akartad, hogy spórolsz, mert hogy mi állítólag szórjuk a pénzt utazás közben, nem tudom, miről beszélsz. Ott is kell ugyanúgy szórni a pénzt. Na, de Kanadába te ott mész ingyen és úgyis anyukádékkal, mi kimenjünk veled, és akkor milyen jó lenne. Meglátogattuk Ábel szüleit. Mi kaja? Karácsonykor? Nem jövőre, amikor lehet, júniusban. Yeah. Én akarok menni egyébként. Mikor jó Kanadába menni? Hát nyáron. Hát takva. Hát télen is, most ilyen, hát most mind nincsenek macik. Tehát az a British Columbia, az, jó. Az hol az van, az gyönyörű állítani. Meg a jávorszarvas. British Columbiában vannak. Ú, igen. Komolyan, igen. Az gyönyörű. És most felmentek egy ilyen másfél órás kocsi útra, fel a hegyekbe, a világ legnagyobb síparadicsomába egyébként. Nyitva lehet ott? Nyitva vannak a sípályák, igen. És sípályák egyébként Ausztriában is nyitva vannak. Ott valami balhé van most ebből, már igen? Hogy mindenki igen, megy a hegyre. Igen, de én úgy tudom, hogy Ausztriában úgy mehetsz el síjálni, hogy csak egy napot. Szóval úgy nem mehetsz el síjálni, hogy odamész és akkor ott alszol, hanem egy napra elmehetsz síjálni, és utána hazamész. És gondolom kihagynak. Ugyanúgy a hotel. Most azt nem tudom, hogyha például van... Sífelvonókon gondolom kettő ember ment max. Lehet, hogy ott is van valami, de azt nem tudom, hogyha például ott laksz, akkor elmehetsz minden nap síjálni, és nincs semmi, vagy egy ismerős. Szerintem az a lényeg ugyanaz, mint itthon, hogyha szállodákat használsz. Milyen sorok lehetnek? Alapból is, amikor felférnek öten a felvonóra, yeah. Akkor ülősre, akkor is sorok vannak. Szerintem most kettesével mehetnek. Hát, hogy hármasával az ilyen ötösökön. Srácok, mondok egy mondatot, és ezzel le fog esni a mai témánk is, a fő témánk. Ne nézz oda. Rossz. Felolvasom nektek az elsőt. Most látom. 10 jól működő párkapcsolatból, kihangsúlyozom, hogy jól. 9 nem működik jól. Jól működő párkapcsolatból. 9 nem működik jól. 8 romlik meg az első gyermek születése után. A megcsalásos esetek száma is kimagasló a szülés utáni pár éven belül. Szerintetek miért jó, lehet? Jó, 9 meg a gyerek előtt már megromlik. Mai témánk egyébként kicsit a gyerekvállalás. Nem vagyok párkapcsolatban. Félig a házasság, de inkább a gyerekvállalás része. Miért nem szóltatok, hogy ne jöjjek? Minek vagyok? Miért azt hittem, hogy miért nem szólok, hogy hozd el otthonra a gyerekedet. Apu, ne menjünk! Pusoljál, fiam, menjek dolgozni! Srácok, mit csinálnátok? Azért szortatok már magvakat ti is. Mit csinálnátok, ha bekopogna egy nő, és ott lenne egy kis gyerek, hogy Barna vagy Ábel? Ez a gyerek, ez most, a te gyereked. Most kopognának. Úgyhogy mi nem vagyunk itt. Barna, ez a te gyereked. De a barátnőd itt van, csak hogy rosszabb legyen. Jó, mondjuk nincs itt a barátnőd, de bekopognak.
Barna, ez a te kis kölyköd. Gyereket. Hát ezt nem, rácsuktam, nem tudnám elhinni. Lehet, én DNS vizsgálatot kérnék először. Azt hiszem, ezt szerintem olyan, mint a Jehova tanúi. Így tépném ki a hajam. hogy jó, akkor sonyunk DNS vizsgálatra. Egyébként, ha ilyen történne... Elmenné egy DNS vizsgálatra? El, persze. Hát, ha valaki ilyet állít el. Így bejönnének most, menjünk egy DNS vizsgálatra, mert valaki azt hiszi, hogy ő a te gyerek. Nem, először egyáltalán megkérdezem, hogy hogy? Vagy hogy mikor? Meg hogy te ki vagy. Az a baj, hogy szerintem egyikőtök sem emlékezne rá. Az a para, hogyha olyan mondja ezt, aki ismerős valahonnan. Szóval, hogy egy ismeretlen mondja ezt, hogy ez itt... Miért? Csúrtam. Hát azt mondom... Hogyha egy ismerős mondja, hogy ez itt a te gyereked, akkor nem feltétlenül hiszed azt el. Hát persze. De egy DNS vizsgálat rögtön. Hát ki tudja, hát, hogyha olyan, akivel már volt dolgod... Egy-két olyan, és ha kiderül, hogy igen. Egy erős volt fesztivál után itt tízű kapogtatnak. Kiderül, hogy igen, hát... Gyermekvállalás, ez nem olyan kevés. Nem, hát figyelj, fizetném a gyerektartást, mert hát miért ne? Persze, hogy fizetném, hát én gyerekem. Meg egyébként rá van mindenki azt mondja, hogy jó apuka lennék. Utána messze, amikor... Tesó, főzni nem tudsz. Egy villanykörtét nem de tudsz. De megoldanám, hogy főzzenek neki. Igen, nem attól lesz valaki jó apuka, hogy nem főzni tudsz. Jó, de azért egy villanykörtét... Ha eljutok oda a gyereket, ha átszerelni... Ahara is van ember. Azt komolyan mondom. De azért ki tudod azt szerintem. Jó, ki tudom cserélni, csak félek, hogy megrázz az áram. Mindig, még ha le is van kapcsolva, akkor is, és inkább... Apa, mit csinálsz? Várj a fiam, félek! Srácok, ezeket mind meg lehet oldani. Az, hogy ha mennyire szereted, meg hogy viselkedsz vele, meg edzésre hordod, meg mindent, tehát megadsz neki mindent, én biztos, hogy jó apuka leszek, csak nem most. Kell még egy kis idő neki. Pont néztünk... De ti is jó apukák lesztek egyébként, ezt komolyan mondom. Biztos, mind a néztünk felvételeket, amikor mi az barátnőméknél karácsonyoztunk, közös családi felvételeket néztünk, ilyen régieket, és ott volt az... Már értem, hogy innod kellett. Anyuka 24 éves volt, apuka 26, és már a Gréta meg volt második gyerekként. Másodiknak. És együtt vannak azóta? Igen. Igen. Beletartoznak abba a kettőbe. És együtt vannak akkor, és valami 18-19 évesen házasodtak meg. Tehát ez egy teljesen más világ nagyon volt akkor. Para. Hát anyum is 22 volt, amikor megházasodott. Most már 8 éve lenne egy feleséged. Jézus. És két gyereked. Ezt úgy tudnám elviselni, hogyha melyik országban lehet 9 felesége? Arabban, milyen arabban. Ott. Mert akkor hát, ott nem sima. Ország, hanem vallásban. Jó, igen, bocsánat. Anyum amúgy 22 évesen házasodott, aztán elvált. És az az igazság, hogy a legtöbb felnőttnél ezt látom. Amúgy ez tök igaz. Visszatérve, hogy mi a véleményünk róla. Majd kitérünk rá, hogy pontosan miért. Miért lehet ez? Hát a kérdésre válaszolva, akkor elmondom én hogy miért most gondolom. Most mi miért lehet? Vagy... Amit oda nem írva, hogy egy 10 működő párkapcsoló, működő párkapcsolatból 8 megromlik az első gyerek után. Aha. Kapuzárási pánik, hogy úristen, nem éltem eleget, legyökereztem az életemet, innentől kezdve csak itt lehetek. De az nem a gyerekvállalás előtt van közvetlenül? Nem, egyébként szerintem a gyereknél jön egy ilyen. Egy ilyen kézzelfogható lesz. Igen, hogy gyökere, hogy oda legyökeresztél, és hogy ennyi, nem mozoghatok, nem csináltok más. Annak szerintem a házasságnál át kéne kattania. Jó, most az nyilván nem feltétlenül kell összeházasodni ahhoz, hogy gyereked legyen, de hogy... De az egy papír. Most nem mondom azt, hogy normális sor. Először a kutya, házasság és gyerek. Igen, a legtöbbször úgy van, hogy kutya, házasság és gyerek. Hát akkor nagyon le vagyok maradva. Hát még a kutya gyerek. Van egy hörcsögöm, és azt is kaptam haveromtól. És elhízott. Hát kicsit. Na látom, de jó apuka vagyok. Jó tesz, hogy dagadt. Tök jó apuka vagy, ha elhízott. Jó, most elviszem majd teniszezni, és akkor. Gyereket is menjen dagadt lesz. Ne, az soha. A gyerekem az, az. Fussák is, fia! Az sportolni fog. Ő sportolni fog. Az. És neki is így beszórod a kaját. És mi van akkor, hogyha a gyereked, te erőlteted a teniszt, mert hogy mondtad, hogy profi teniszezőt akarsz. Hát vagy sport. Nem profi, mert azért van egy szituáció. Egy apa, én utálom a teniszt. Leszarom. Én a kajakra mondtam ezt, és a leghálásabb azért vagyok anyukámnak, meg a szüleimnek, hogy rugdostak kajakedzés, amikor volt 4 edzés egy nap. Nem az, hogy sírtam, de nem volt kedvem. Nagyon. Nekem például nem. Nekem engem rugdostak, és én úsztam régen, és örülök neki, hogy rugdostak, de utólag nem maradt meg jó emlékként. Nekem egy is. Dolog, örülök egy, neki, nekem ez volt a talajtornával. Egy dolog, bocsánat, mondjam. Ez volt a talajtornával, hogy ugyanúgy rugdostak, hogy csináljam, folytassam, és nem tudom, egy héten keresztül kellett sírni apámnak, hogy abba hagyjam. Nekem abban... csak az maradt meg, hogy délután 4-kor, jaj, de rohadtan nincs kedvem, télen a hideg vízbe úsztam. Az a baj, hogy ezek olyan sportok, és ez ezért van, és a tenisz is ilyen, hogy tényleg unalmassá és monotonná válik. A kajak azért volt jó, mert nyáron kajakoztál, futottál, elmentünk focizni, az is edzés volt, elmentünk terem focizni, kint futottunk edzés, vagy fociztunk edzés után, mentünk ilyen, milyen hoki az a floorballozni, télen mentünk sífutni, mentünk jéghokizni, mentünk futni, mentünk úszni, tehát hogy egy annyira sokoldalú sport, hát ilyen szempontból, meg kondizni. Tényleg télen befagyott. Voltunk, én edzőm bolond volt, jégtáblák között is kajakoztunk, és volt, hogy beborultam márciusban egyszer. De mi, yeah.
Márciusban voltak hideg. Beborult, volt simán. Voltak, mentünk vízre, és nagyon hideg van. Igen, akkor. Erről egyszer már beszéltünk egyébként, hogy egy picit jó erőltetni, de csak inkább iránymutatásként ilyen. Szerintem kell, ugye én egy alapot ad az életedre. Én így vagyok a zongorával, az is olyan volt, hogy erőltették 6 éven keresztül, és azért hálás vagyok, hogy nagyjából tudok kottát olvasni, meg ilyesmi, még hogyha nem is zongorázom, meg ott van a zongorám, és fél éve nem ültem le hozzá, de tudom, hogy amúgy, hogyha valamit szeretnék nagyon, akkor és ráveszem magamat, akkor meg tudom tanulni. Ennek az olyan, amit Henry mondott, hogy egy ilyen gerincet ad azért. Nagyon, szóval, nagyon durván. Szóval, hogy tényleg rendszeresen kell menned valahova, azt csinálnod kell, és hát azért meg kell szenvedned azért, hogy... És hogy azóta érzem. Kitartás, plusz az ilyen verseny, igen, plusz a verseny szellem is erősödik. Hát én ugye azt akkor komolyan versenyeztem, úgyhogy annyira komolyan lehet, hogy nem fogom a gyerekemet, de akkor én komolyan nyomtam. És most is érzem, hogy elengedem magam fél évig, és leeresztek mindenbe, komolyan mondom, hogy hetek után minden visszajön. Ha elkezdek rendesen bármit edzeni... Apu, mi az a cucc, amit magadba szúrsz? Apu, ez mihez kell? És apunak megnő a bicepsze 3-szorosára. Hát vagy herka, és akkor lefogy. Nem vicces, a drogokra figyeljetek. Ja, de a szteroidra is azért. Jó, igen. Amúgy. Volt egy adásunk a drogokról, azt hallgassátok meg. Igen, na, szóval én azt mondom, visszatér a témára, kapuzárási pánik, úristen, még élnem kell, fiatal ezt vagyok. El tudom, 40-50 évig most akkor ez lesz. Kapuzárási pánik. Igen. Ezért romlik el. Egyébként meg 10 jó... De most jönne az, hogy ki az a fitness guru itthon? A Norbi Update? Rubin Tréka. Sobert Norbi. Igen, ő. Norbi. És ő mondaná azt, hogy hát az ő nem fogy vissza Ketó. A szülés után. Ne menjünk bele. Mindegy, ne menjünk bele. Ne menjünk bele. Most... Szerintem egyébként a Norbi jó, érdekes vendég lenne itt a podcastban. Szerintem is érdekes. Nagyon jót lehetne vele beszélgetni. Én kicsit attól félek, hogy azért most már nagyon megosztó a Norbi. Megosztó, de jó. Ami nem baj. Marketing nem baj, szempontból igen. Nagyon jót csinálja. Szerintem érdekes hát, vendég lehetne a Norbi, itt... hogyha a nézők el tudnak vonatkoztatni attól, hogy amit ő mond, az az ő véleménye, és amit mi mondunk, hát, az hát jó, hogy el tud, mert hát mi kimondjuk a sajátunkat. Nem kell mindenne egyetérteni, de jó vendég lenne egyszer. Hívunk még ízni megosztó személyt. Ja, hát persze. Tehát azért van itt a tartsajban más megosztó személy. Megváltozott a nő teste a szülés után. Szerintetek ez mennyire befolyásolja egy egészséges házassági kapcsolatot? Követ Dr. Krasznai Instán. Hát szerintem... Piff anyukám az üzenet. Ugye egy sztoriért után... cserébe egy melműtét? Viccelek, nem. Én a természetes nők híve vagyok. Leszeretném szögezni. Aha. Elkezdtél valamit csak viccelek. Én úgy kicsit, hogyha már itt tartunk, én a plasztikai műtéteknél egyedül, most az ilyen olyan plasztikai műtétekre gondolok, amik a lányok csinálnak, hogy amúgy normálisan... Popsi, száj, orr, arc, igen, igen, ezek, szóval nem az, ami ilyen egészségügy, stb. Én ott a melműtétet tudom úgy meg fognak kövezni, úgy elfogadni, én hogy nem. Szerintem a melműtéttől jobban tud kinézni valaki, fogtán, de se az orrműtéttől még talán, de szájműtétet én még nem, vagy ilyen... Nem, az a kacsa rosszul vagyok. Szájfeltöltés még nem láttam úgy, hogy az jól sül el. Fogtatok már mű mellett? Igen. De rendesen, meszteni szex közben. Igen. Szerintem én is. Nem, az kemény. Nem. Igen, feszes, fura. Kemény. Igen. Nekem volt egy, ami tetszett, egy nem, tehát 50-50. Úgyhogy... Viszont abban egyetértek a Barnival, hogyha ettől önbizalmat ad a nőnek egy picit az, hogy nagyobb melle van és önbizalmat ad, akkor csinálja meg. De egyetértek. A többinél én is úgy vagyok. De szájfeltöltést nem láttam. Barni is ezért csináltatta meg, hogy nagyobb legyen a farka. Hogy több önbizalma. Hát pumpás. Az a levegő pumpával. AliExpress mindig feldobja. És akkor várjál, mi elmész? Nem, belepumpálok a farkamba. De a pornosztároknak egyébként nagyon sok ilyen... Pumpálják előtte? Nagyon soknak már nem áll a sátor, és ezért... Én úgy hallottam, szúrják. Valamit pumpálnak ott. Ja, komolyan. Ja, pisilnem kell. Nem ezért, de elpisilnem. Ja, kimész pumpálni. Tehát így, most hogy jött ez a plasztikai műtét? Ez, hogy, ez ja, egy kicsit úgy, a hogy, teste. Hogy amiatt, strihás hogy, lesz, ducibb lesz, hogy csúnyább nem lesz csúnyább. Valaki annyira vonzó a másik félnek, és hogy ezért megy tönkre a házasság. Jó, de egy idő baj... után ez a szerelem, meg ez a vonzódás úgyis ilyen szeretetté alakul. Megkötődésé. Megkötődésé, és akkor szerintem mindegy, hogy meg jó, nem akkor, hogyha most a feleséged világra hoz neked egy gyereket, akkor azért azt a két-három csíkot, vagy akármennyi csíkot, az el fogad. Bármennyi csíkot sőt, amúgy fogadnod. Engem még izgat is, eskü. Engem nekem tetszik. Ott a kis Henrynek a jele. Na azt én csináltam. Hogy a Harry Potterba kap egy ilyen. Hülye. Ja, nekem nyomot. Az én barátom nem strihás lesz, mert a feleségemnek a... Mi egy szemüveg lesz. Mekkorát csút, hogy olyan csulásnak. Fúj. Csúapa. Neki egy szemüveg lesz. Az. Hülye. Egy, nem, egy HK logó. Egy drón. Nem, egy HK logó bele lesz égő, tudod. Mi? Nem. Ja. Harry Kettner vlogs. És így elő fog tűnni. Búcs.
Szerintem én például olyan nőt fogok választani, aki ad magára, és azután is adni fog, tudom. Tehát, hogy az nem jó, hogyha elhízik, azért erre figyeljünk, én is figyelni fogok, én is fogok adni magamra, tehát ne hízzon el, hanem adjon magára. Attól függetlenül, ami a szülés után jön, a striha, meg ezek, szerintem még szexi is. Szexivé tesz egy nő. Így van. Engem ez nem zavar. Milf. Aztán Gilf, aztán Puma, Jaguar. Puma, van ilyen? Van. Az a Puma, az a gramma előtt van. Amikor már azért öre, amikor már idősebb, de azért még ja, kiapa. Az egy ilyen 55-ös, aki 35-nek néz ki. De ő nem MILF? Vagy nem. Ő, a MILF az ilyen 45? De MILF? Ja. De végig is a gramma is MILF. Ja. Nem minden MILF gramma, de minden MILF. Nem, nem de minden gramma. MILF nem, GIF. Minden gramma MILF, de nem minden MILF gramma. Így van. Nem minden, nem minden MILF GIF, de minden GIF MILF. 2020 a Trio Podcast. Ez lesz a címe? Menjünk jönnek tovább. Nem minden MILF GIF, ez de jó, minden az jó. GIF MILF. Egyre kevesebb ideig van egymásra. Itt azt értem, hogyha például... Azt értem, azt nem írta a témát. Szül valaki, akkor tönkre mehet utána azért a házasság, mert hogy nyilván azért a gyerek az nem jó. Lehet tőle aludni, tényleg a gyerek az első... Vele kell a legtöbbet foglalkozni. Jó, de itt meg megint úgy van, hogy ez okay, klisé. Kevesebbszer jutsz el, mit tenni, randevúzni ez nekem is. Beütöttem a kezem az asztalba. Kevesebbszer jutsz el, de ott van a nagymama, aki ugyanúgy tud figyelni a gyerekre. Tehát, hogyha ha nem olyan, mint amilyen az enyém volt. Nem minden. Átvihetjük a pannát. Nem minden nap, de hogyha mit tudom, van olyan, hogy hetente egyszer el akarsz menni egy ilyen randi estet tartani, vagy nem tudom mi, akkor ugyanúgy tudsz arra figyelni, hogy töltsetek idő. Heti egy szex magyarul. Hát a szex is kevesebb. Az is kevesebb lesz, biztos. Sokkal. Hát jön a kis petting, azt ízi, anya, hát nem tudok aludni. Jön be, ízi, oda mész is lehány. Jön be közétek az ágyba, ízi. Júj. Aztán teszed félre. Én ezzel agyaltam. Lehet, túl hülye van. Gyere kicsi, gyere jó, aludjál. Ringatunk az ágyat. Ledobod neki a játékokat a földre. Júj. Jó, ez morbid ez volt. Sok van. Ez sok volt. Ja, én ezt viccben mondtam, nem. Aha. Isten biztos. A játékokat dobod, de nem a gyereket. Hát tudom. Tesó, így is, is tudom. Jó, nem, én semmi gondosságot nem akartam ezzel. Na, azon agyaltam még, hogy amikor megszületik a gyerek, ugye az kap egy ilyen kis csecsemő ágyat. Igen. Hogyan van az, hogy amikor például én tök sokszor látom azt, hogy van az anyuka, apuka, és köztük alszik a gyerek. Éjjel, hogyha átfordulsz, nem lehet a gyereknek baja? De. Sőt, hasonló megnyomni a gyereket. Sőt, forgatni úgy, is kell, hogy ne fulladjon meg, majd ha hason fekszik lefelé, és nem tudja magát megfordítani, akkor megfulladhat. Ezért kell kókuszmatracot venni. Látjátok, jó apuka lesz. Nekem kókuszmatracom van. Nekem is otthon, de a gyerekeknek is ezért vesznek kókuszmatracot, abban nem tud megfulladni. Tényleg. Aha. Komolyan? Igen. Miért az átereszél? De mi a különbség? Srácok, nem egy matrac szakértő, csak tudom. A kókuszmatrac az olyan, hogy van két habszivacs réteg, és közötte van egy ilyen kókusz réteg, és az elvileg segíti a levegőztetését a matracnak, de nem tudom. Ilyesmi. A lényeg abban nem fulladnak meg, tudom, mert így volt a hugomnál. A kevesebb időre meg visszatérve, tenni kell ellene. Az ellen lehet így tenni. Van, oké, ott a gyerek, mondom, ez klisé. Van babysitter, van jó, nem az első hónapokban, de utána azért már és ha jó a babysitter? Akkor tényleg kevesebb időre. 35 év. Még egy gyerek. Így lesz vége a jó párkapcsolatnak. Így van. Ne vegyél fel 24 éves szexi dögös babysittert, aki bukik a 38 éves sármos apukákra. Mint az összes 24 éves. Nem általánosítok. El tudjátok képzelni azt? De mondjuk azért most térjünk vissza az adás erejére, amikor mondtátok, hogy valaki becsönget ide, és azt mondja, hogy itt a gyereked. Igen. És mondjuk egy csecsemő van. Ezt el tudjátok képzelni, hogy holnaptól akkor nem alszotok? Nem. Kifizetem a gyerektartást. Még nem, én erre még nem állok készen. Mindent megadnék, de nem. De becsönget is így, az nem jelenti az, hogy akkor ti most holnaptól, vagy most amiatt egybe költöztök, és akkor holnaptól nem alszol. Nem, de azért, amikor kinyitod az ajtót, akkor kicsit félve nyit, mint hogy... De most te azt mondod, mondani, hogy akkor másnaptól nem alszol. Hogyha nem akarsz most gyereket, és valaki becsönget hozzád, hogy itt ez ő állítólag a te gyereked, akkor azért... Nem az nem feltétlenül a legpozitívabb élményed, hogyha te nem akarsz gyereket. Igen. Valamilyen téren igen, igen, mert de nem biztos, azért nem alszom, mert most akkor a gyerek hozzád kerül, és akkor neked kell felemelni, és akkor a gyerek nem hagy aludni, hanem azért, mert stresszes vagy, hogy mi a tököm legyen. Most de nem. Most nem, én arra gondoltam tényleg, hogyha most beadná a gyereket neked. Ja, hogy így beadja, ja, hogy nem az, hogy akkor egybe költöztök a csajjal. És akkor apa. Hú, nem is beszélnek, nem? Nem. 4 hónaposan még nem, vagy csecsemőkorban még nem. De fú, igen, az durva. Meg eleve
ez olyan, mint amikor a jó, picit hülye példa, de amikor Tobit hazavittem, akkor is így ültem az ágy végében, hogy most miért tökömet csinálja. A gyerek, az első gyerek is mindig azért van egy picit elrontva szentem, a legnagyobb gyerek, mert ott még a szülők nem tudják, hogy kell felnevelni egy gyereket. És ott egy picit azért, vagy sokkal izé, várjál, leállt. Nem, figyelek. Ja, az, csak hogy... Meg, tehát, jó, hogy... itt még sok mindenki jön, mert például az is kijön, hogy én például a negyedik gyerek vagyok a családban. Aha. És én például egy ideig szerintem tökre, amúgy egy ideig nagyon látszott, hogy én követtem a többi. Szóval nem volt saját ötletem, hogy mi akarok lenni, hogyha nagy leszek, hanem csak azt láttam, hogy a nővéreim mit csináltak, és például én, hogyha visszaemlékezek, pontosan azt az utat akartam követni, amit a tesóm ez sokszor csinált. Így van, amúgy. Fú, ez a mikrofon, na mindegy, ez sokszor így van tényleg, nekem ilyen nem volt, de például a hugomon is látom, hogy utazni, mondja, amiket csinálok. Úristen, bárcsak utazhatnék ennyit, mint a bátyús, utazni akarok. Vagy ugyanabban a suliba járni. Ugyanazokat a sulikat jártam végig, szóval megkérdezték, hogy hova akarsz kisfiam tovább menni, akkor azt mondtam, hova nővérem. De az meg azért jó, mert egy idő után meg rájössz, tehát hogy hát átkattan azért, hogy oké, okay, más kell nekem. Tökre más kell neked, igen. Arról volt szó, hogy az első gyerek mindig egy picit jobban el van rontva, mint a ez többi. Ez igaz. El van kényeztetve. Kényeztetve. Első is egyke voltam anyukámnak, tehát hogy így te, most már értetek mindent. Te jobban el vagy kényeztetve, mint a hugod? Na, ugyanúgy. Ugyanúgy mind a ketten el vagyunk rontva, mint a szar. Nem vagyok kényeztetve. Most már magamat kényeztetem. Jobb kezedben? Napi kétszer. De egyébként ugyanazt látom, hogy velem megcsináltak, azt most a hugommal. Tehát, hogy... De és nem tanult anyukád belőle? Most rá, miért rád kell ebből tanulni? Rád néz, és azt mondja, hogy hú, basszus. Hú, basszus, itt egy lassan felnőtt férfi, aki kurvára magabiztos. De nem tudsz ellent mondani. De miért kéne? Magabiztos, van önbizalma, az... így áll a világ elé. Ki van szakadva a gatyám, és érzem. Örülök, hogy a gatyádat piszkáltad, mert nem értettem, hogy mit piszkálsz, miközben rád nézel, és kicsit fura. Meg ilyenkor az anyuka meg akar adni mindent a gyerekének. Még hogy el is kényezteti, szerintem. Én szerintem nem baj. Egészségesen el lehet kényeztetni, de ne legyen a gyerek átesve egy ilyen snob. Tehát ne olyan legyen, hogy bemegy a suliba, és ó, nekem ilyen vacsom van, mert hogy izé meg tudjuk venni, hanem legyen az rajta, ha kell, de ne legyen tőle nagy pofája. Ne legyen, na. Várjál. Értitek. Van egy olyan nagy ilyen izé, hogyha a gyerek felsír este, akkor mit csináltok, és ettől lehet... Elköltözök. Átfordulok a másik elkényezteted, vagy sem. Vagy az van, hogy odamész és felveszed, és akkor elringálod, vagy mi az, hogy mondják, elbabusgatod, aztán izé visszateszed, hogy aludjon. Mi a másik? Vagy az, hogy fogod, beteszed az ágyadba, mert ott tudod, hogy csöndben van, úgyis, és akkor vele alszol. Vagy az, hogy nem is figyelsz rá. Melyiket csinálod? Hát ha nem figyelsz rá, az kiesik az esélyt. Olyat nem csinálsz. Igen. Oda megyek és ringatom, és adok neki tejecskét. Hogyha nem megy, akkor esetleg... Akkor mind a ketten elkényeztetnétek igazából, mert... Először a babát, utána egymást. Nem, hát úgy... De hogyha sír, ordít a gyereket, hát csak oda mész. Oda mész, megnézed, hogy mi van, de sokszor csak ilyen figyelemfelkeltésként ordít. Csinálj, akkor oda megyek és megsajnálom. Hát akkor én biztos nem bírnám hagyni. Én biztos nem fogja bajni. Hát azért mondom, hogy abba hagyja, hogyha megtanulj. Van egy ilyen nagyon egészséges egyensúly, hogy ne azt érezze, hogy nem szereted őt gyerekkorában, mert az tökre kihat így későbbiekben, hogy ő hogyan fog hozzáállni az emberekhez, és hogyan tud szeretni ő későbbiekben. Ez Bagdi Emőke egyébként, ő mondta, hogy... Még valamit idéz tőle? Az anya és a gyereknek a kapcsolata nagyban igazából aláírja, vagy elő... A gyerekkorban izélődik meg, alapozódik meg, nem? Alapozódik meg, hogy te hogy fogsz szeretni, és hogy mennyire tudsz szeretni, és hogy hogyan tudsz az emberekhez hozzáállni. Jó, csak hogyha nagyon el vagy kényeztetve, akkor... De a figyelmen kívül hagyod... Szóval a gyerek az mindig azért jelez neked, hogy valamit szeretni, ami nem úgy van. De ez lehet olyan mindig, dolog is, hogy van... mit tudom én, éhes. Szóval nem feltétlenül azt, hogy most nem játszott egy játékkal, és el kell sírni, akkor nyilván te is. Jó, de hogyha most akkor nő lennél, sír figyelsz. A baba, és akkor rácuppantod, magadra cuppantod, hogy akkor gyere fia, megy. A nőt? Vagy nem, kit? A babát? Babát. Ja. Tehát elkezded őt izé etetni. Azon... Ez jó. Jó, ugye? Ez jó, ez jó. Azért... Láttam, hogy gondolkozol. Ez jó. Most erre reagálj? De érted, az is elkényeztetés. Mert lehet, igen, azért igen, ha lesz gyerekem, szará fogom kényeztetni, lépjünk már túl rajta. Ti is, baszki, te is szará fogod. De valamilyen. Én arra szeretnék figyelni. Raptorra fogod vinni a British Columbiában. Én ezt tök sok helyen láttam, hogy például a gyereknek kettő dolgot hozok fel most, az egyik az édesség, a másik a tévénézés. Szerintem, hogyha mindkettőtől abszolút eltítod a gyereket, nem rossz, abszolút nem jó. Az függő lesz. És ez nálunk is volt ilyen a családban, hogy
az egyik család ment a másikhoz, és a gyerek el volt tiltva a tévétől, nem sérült tudom mitől. Sérült ez a gyerek. És egyből az volt az első, hogy itt lehet. Hogy itt lehet. És igen. Akkor nem érdekelte semmi más, csak a tévé. Igen. Nem, ez igen. Nem az sem, tehát tényleg egy ilyen egyensúlyt kell megtalálni, és ez lesz a legnehezebb egyébként, én az egyensúlytól félek. Na, hogyha például az édesség mindig otthon a fiókban, és a gyerek mindig ki tudja húzni azt a fiókot, valamilyen téren jó, nem mert én, hogyha most visszaemlékezek... De nem lesz önkontrollja. Hát, de lehet, hogy pont nekem például otthon mindig volt, és én meg... Szerintem nekem kontrollálni kell, de nem tiltani. Hogy... Szóval nem volt függőségem, hogy kinyissam azt a fiókot. Viszont nem, az se jó kontrollálni kell, de nem tiltani. Az se jó egyébként, hogy ez egy ilyen a cukor függőségnek az első kialakulásához vezet már kiskorunkban, hogy ugye mindig, hogyha valami jót csináltál, akkor kapsz egy édességet. És akkor, lovat, jó, ez azért már nagyon pszichológus. De nem tényleg, hogy kapsz egy csokit, vagy egy kinder tojást, vagy valamit, hogyha tényleg valamit jól csináltál. És összeköti az agyad, hogy a cukor az egy ilyen pozitív dolog, már mindig valami pozitív dolog. De kutyáknál is ez van akkor. Igen, igen, csak most az embereknél is, ugyanúgy bagdiem őket egyébként. Úgyhogy összeköti az agyad, hogy húha, ez így mi az pozitív ilyen, nem tudom. Dolog. Akkor ezért eszek meg egy csomag kockacukrot, amikor valami jó történik? Szerintem igen. Igen. Vagy azért, mert lehet, hogy ló vagy. Egy nagy ló. Ló effektet kérünk ide, Gábor. Szomjas vagyok. De most voltál pipilni. Hát és attól csak kiment a fejedni. Iszol, pipilsz. Oda-vissza megy. Az apa megijedhet, hogy ő vált családfenntartóvá. Ez hülyeség, ezzel menjünk is túl. Eddig is. Miért? Hát mert én bennem van, hogy én leszek a családfenntartó. Az oké, férfi nem vagyok, ez van ez benne. Hát ezt nem hiszem. Szóval férfi vagyok, baszki. Hát jó, de ez nem mindenki így gondolkodik. Ez alap. Bennem is benne van. Szerintem mindhármunk van. Nő tartson el. Soha nem bírnám elviselni. Az nem baj, hogy dolgozik, se, de sőt. De hogy szerintem nagyon sok olyan férfi van, aki... Hát de ők már tudják fordítva csinálni, hogy akkor marad otthon a gyerekkel. Jó, például lehet, hogy például a gyerekre, hogyha a gyerekre kell figyelni, akkor a nőnek már talán főznie se lesz ideje. Aznap. De akkor meg az apuka ezeket megtanulja. Rendelek. Az is a skandináv országokban ugye mit rendez? Anyatejet vagy mit? Lehet. Port. Igen, hogyha nincs elég anyatej, akkor port. Van, persze. Hát van, akinek nincs teje. Port, tudom. Tápkiegészítő. Ilyen volt a húgomnak, mert anyumnak nem volt elég teje. Van ilyen. Mit akarok? Tehát a skandináv országokban nagyon gyakori az, hogy a nő marad a karrierben benne, és az apuka marad otthon a gyerekekkel, és akkor mindent ő csinál, amit anyuka. Anya, hogy anyuka reggel lepumpálja. Nem apukát pumpálja le, hanem apuka meg felpumpálja. Anyatejet. Apuka felpumpálja, anyuka lepumpálja a tejet. Állag a színe hasonló. Istenem. Na mindegy, úgyhogy... Pumped, Gabu. Szerintem ez az, hogy megijedhet, az a... Nem tudom. Nem feltétlenül a család fenntartó. Én ettől függetlenül én szeretnék lenni. Tehát szerintem ez a legtöbb férfiben azért meg benne meg van. Meg az sárt, hogyha úgy válasz gyereket, hogy előtte azért átgondolod, hogyha például az anyuka otthon kell, hogy maradjon, és otthon kell maradnia, akkor el tudjátok-e tartani azt a gyereket. Azon gondolkoztam, ebbe szerintem nagyon sokan beleestek. Hogyha belém szeretne egy lány, aki milliárdos, és én is belé, de nem tudnám, hogy az, csak belé. Azért, mert milliárdos? Nem, mondom, nem tudnám, hogy az. És kiderülne. És én utána nem biztos, hogy el tudnám viselni az, hogy ha mondjuk akkor nem kell semmit, jó, úgy is csinálnék valamit, de hogy hogyha nem kéne tulajdonképpen dolgozni. Én is agyaltam már, hogyha egy olyan lánnyal jössz össze, aki... Nincs aki semmi. Nagyon-nagyon-nagyon... Gazdag. Igen, és hogy tényleg nem kell, azt mondja, hogy nem kell semmit csinálnod. Mi? Hát én nem tudnék, én ezeket nem tudnék, én csinálnék szóval valamit. Érted, hogy... Biztos, hogy én ugyanúgy csinálnám a dolgom. Jó, de amikor meg úgy vagy vele, hogy megkapsz onnan mondjuk, akkor mit tudom, egy raptort, vagy bármit, akkor te nem fogsz dolgozni a raptornak a pénzért, mert megkapod de a raptort. De csak fogok, mert kell. De, kell a büszkeségemnek. De biztos, hogy igen, kell a büszkeségemnek. Biztos, hogy dolgoznék ugyanúgy. Felpumpálod reggel. Aztán megpumpálod a nőt. Én pumpálnám. Aztán kapsz egy raptort. Aj. Mit gondoltak, srácok, szerintetek miért fontos valakinek az életében a gyerekvállalás? Én nagyon várom. Nem, tehát, hogy nem. Én most 23 nem. éves vagy, Dilo. De attól még én... Kurva jó apuka leszek. Hát az az én okay, is leszek, de ha leszek. Jó, azért mondom, hogy várom, tehát hogy én szeretnék gyereket, és tudom, hogy élvezni fogom, aztán persze meg lesz az, amikor... Nem most. Hát már készül? Na miben sántikázt 28-29 már előtette. Mi volt most karácsonykor? 28-29 évesen. El van ültetve már a bocska, kis Ábel mag? Nem. 28-29 évesen, és várom, és igazából nem, tudom, is nem tudom, hogy mi a fontos benne. De azt tuti várod, hogy... Hát, hogy legyen majd a gyerekem, igen, csak még ne legyen.
Hát még ne, de hogy majd. De hogy nem, az nem érzést tudom megmondani, miért fontos. Nem tudom igazából jó ránézni, hogy az te vagy. Én azon egy másolatod. Hogy... Apa, és mit műveltem megint? Ezt én csináltam. Ezt összepakoltam, basszus. És ugye úgy néz ki, mint te, ugyanaz a fej, csak egy kicsit est. Legyen ilyen az index kép. Én azon agyáltam. Az jó, gyerek, ilyen pólyás babák. Gyerekekre ilyen izé, mi fejünk. Én azon agyáltam, hogy szerintem, és ez nyilván anyagi körülményektől is függ, hogyha például valaki nagyon gazdag, és már meg tud venni magának mindent, ott például tök jót tesz neki az, hogy egy új célt ad az, hogy egy új család, élet. Az igen, egy új élet. Családalapítás, új kalandok, új hát, kihívások. A Justin Biebernél már az, hogy érted, feleségül vette a Hailey, vagy hogy Hailey. Hogy neki is ő teljesen ki volt égve zeneileg, és ezt hangoztatta is, viszont ez egy ilyen új célt adott neki, hogy most akkor van a felesége, és akkor vele fog foglalkozni. Okay, biztos, hogy ott tett nekem. Igen, egyszer-kétszer így kiad egy-két zenét, de amúgy ennyi, és szerintem a gyerek az egy ugyanilyen dolog tud lenni, hogy így igen, célt teremt, és igazából mindent is meg akarsz neki adni, és ezáltal persze a feleségednek is, meg a többi gyereknek is mindent meg akarsz adni, és ezáltal családfenntartónak fogsz magadra tekinteni, és ezáltal... És akkor meggondolkodsz az unokákon, meg én a nem van. Tudom én, szóval ez elhúzódik, nem 10 évig, hanem úgyhogy én eskü várom, biztos el fogom én is rontani az első gyerekemet, pont azért, mert... Bár a Tobit nem rontottam el, pedig azt is el lehetett volna. De biztos nála is volt... Ne, nem, nincs elrontva a Tobi. Most oké, most már egyre többször van felengedve a kanapéra, és annyi, hogy néha... Hát jó, de így kezdődik. Néha látom, hogy ma... Jó, de... Pont 2 éves a Tobi. Gondolj bele, most de két éves a Tobi, gyerekednek már engednél két éves többet. A Tobi, az kutya évben 14 év. Tehát 14 éves koráig jól felnevelem a gyerekemet. Akkor igazából utána már megvan. Na mindegy. De az biztos egyébként, hogy a kutya szerintem ilyen téren jó alapot ad. Ja, azért egyre többen csinálják, hogy gyerek előtt, egyre többen csinálják, hogy gyerek előtt kutyát vesznek magukhoz, ami szerintem nem rossz, tehát tényleg azért nem olyan szinten, Hennás egész adásban nincs benne, de mindegy. Tehát, hogy szerintem jó alapokat ad, nem olyan strikt az egész, nem kell annyira odafigyelni, mert hogyha éppen otthon adod a kutyát, akkor otthon tudod hagyni, nem úgy, mint egy gyereket. Meg tudod összeszedni a kakit. Ja. Most a kutyára vagy a gyerekről van? Most már mindkettőről. Átkötöttük a kettőt. Hogy milyen jó az, hogy kutyát nevelsz először, és utána van egy kis alapod arra, mert hogy gyereket megszokod, hogy nem csak te vagy, hát hanem gondoskodni kell valakire. Igen, meg felelősség tudatos leszel. Viszont lehet-e valakinek az élete teljes? Jön a kakoscsiga? Nagyon éhes vagyok. Lehet szerintetek gyerek nélkül is teljes valakinek az élete? Nem. Szerintem lehet. Nem. Szerintem is. Megvannak azok az emberek. Nem lehet gyerek nélkül teljes. Szerintem megvannak azok az emberek, például a nővére mondta, hogy nem akar. Megöregszel, unokák. Nem lehet. De valakinek nem lehet gyerek, akkor nem élhet teljes életet. Hát de, mert tud örökbe fogadni. Hát meg nem is, de most nem úgy, hogy nem lehet, hanem mondjuk akkor nem akar gyereket. Tehát, vagy ha nem akar. És szerintem én a nővéremet pont erről beszéltünk most karácsonykor, hogy én őt úgy képzelem el, hogy ő mondta, hogy nem szeretne gyereket, ez így tök oké, de én úgy képzelem el, mint az ilyen jófaj nagynéni, aki mindent megenged a gyerekeimnek. És hogy, hát jó, akkor ebben nem értünk. De az is lehet, hogy mondjuk 5 év múlva kijön rajta, hogy szeretne. Az is gyereket. Lehet, hogy amint elkezd vigyázni az én gyerekeimre, akkor... Valaki. Megszeret valakit, aki én neki igen. Akarok, hogy tőle akarok gyereket. Jó, ilyen van persze. És ez tök jó. Ettől igen. Függetlenül az tény szerintem, hogy természetes egy ember életében az, hogy tovább, hogy családot nemzet. Szétszórd a magvaidat. Igen. Hát az megvan, csak hogy gyerek is legyen belőle. Az ős emberek ők is, nem? Kicsit felpumpáltak. Nem tudom, én a pumpára vezetem vissza mindig. Srácok, mennem kell. Még van egy pici. Mindjárt végzünk. Szeretnétek a gyereket, de szerintem megbeszéltük. Ezt megbeszéltük. Abszolút. Mindenhányan szeretnénk. Illetve... Mitől teszitek függővé? Igen, hogy mi az, ami, amikor majd azt mondjátok, hogy... Mit nem tudsz megvonni tőle? Egy mik a kötelező dolgok, amik... Kellenek, hogy gyerekünk lehessen. Igen. Két dolog nálam. Az egyik egy olyan nő, akit tényleg szeretek, akiben szerelmes vagyok. A másik a anyagi része, hogy semmi gondja ne legyen a gyereknek. Meg tudjam azt teremteni. Ez a kettő. Hát és itt az anyagi része, szerintem nem arra gondolunk, hogy most Bentley-vel járjon, hanem hogy ne kelljen nélkülöznie neki. Semmit, nagyon jó. Igen. Semmit ne kell nélkülöznie soha. Ezzel egyet értetek? Ezzel egyet. A pénzért szült gyerekeket már nem csak a béranyákra vonatkozik. Mit gondoltok az influencerek gyerekhasználatáról? Erről a már beszéltünk. Igen. Erről már volt egy adás, amikor beszéltünk. Pont ez a címe, hogy influencer igen. Gyerekek vagy. Úgyhogy nézzétek meg, ha nem láttátok. Igen, egyébként nem értünk vele egyet 90%-ba. Nem. 80%-ba. De ettől függetlenül te abban az adásban azt mondtad, hogy ugyanezt fogod csinálni.
Nem, azt mondom, hogy ki fogom rakni, de nem így fogom csinálni. Biztos, hogy így nem mondtam, hogy így fogom, hogy nem mondok neveket. De itt is ketté választod, mert más az, hogyha kirakod azt, hogy van egy gyereked, igen. És más az, hogyha mellé raksz egy kutyatápos szponzort. Na, ja, hát az. Igen. Meg, igen. Meg hogy akkor már kirakod, amikor még kijött a gépet oda. Kijön a punciból, még félig van kint, azt már kirakják. Na, hát ez egy kicsit sok. Mert én úgy csinálom, mint a Casey, de ezt megbeszéltük, hogy tudjuk, hogy van két gyereke. De azt szerintem és... még a követőknek is jót tesz, hogyha azért elmondod nekik, hogy hét gyerekek, látják azt, hogy családos életben vagy, igen. Mostantól máshogy alakulnak a dolgok, és azt látják, hogy hogyan alakulnak. Yes, yes. Még valami? Nem tudom, de nekem pisilnem kell menni. Apasági vizsgálat, hazánkban a gyerekek 10-15%-a nem is a fértől van. Komolyan? Opa. Fun fact. Hát ez olyan, mint amikor ilyen karamelszínű lesz a gyerek, és akkor a postás pont fekete, ja. És akkor a postás gyereke. Karamelszínű. Ezért frappuccino. Ezért kell, hogyha éppen nem akartok gyereket védekezni. Amúgy igen. Protektor, gerincvédő. Srácok! Offszer. Én kívánom nektek, hogy egészséges gyerekeitek legyenek. Én is nektek. Én is nektek. Jól neveljétek őket. Minden meg legyen. És ugyanúgy nektek. Le tudjanak ülni így egy asztalhoz, és tudjanak beszélgetni egymással. És ugyanilyen jó fejek legyenek mindig. Csak szerényen. Nálad egy picit lehet jobb fejek. Csak szerényen. Rohadj meg. 100 000-t el akarjuk érni. Iratkozzatok fel, hogyha még nem vagytok tagoknak. Köszönjük szépen. Boldog 2021-et előtt. Ja, még lesz. Videókkal, még lesz egy idei. Még lesz egy adás. Idei. Aki azt nem látja, annak boldog 2021-et, és boldog 2022-t. És írjátok meg esetleg, előre? Írjátok meg esetleg, menjetek el szavazni. Jövőre ez tart, azért vajon meg, Istenem. Nem írjátok sokat meg, érne. Hogy tetszik nektek az, hogy két naponta van podcast, nyilván ezt nem biztos, hogy nem jövőre fogjuk tartani, mert azért most elég sokat itt ülünk. Mindenesetre szerintem szeretjük csinálni, de hogyan tudjátok követnie így? Ma azért ilyen heti kettőre megpróbálunk beállni, de még nem ígérjük. Lassabban köszönjük. Tudjátok követni azt, hogy ilyen sok podcast van. Mármint, hogy kevesebben nézik. Hát azért nem tud mindenki minden nap végignézni egy órás. Ja, hát persze. Én úgy gondolom, hogy a heti kettő adás az jó. Szerda-szombat. Ezen szerda, a jó. Szombat, ezen a jó. De ez pont azért, amit mondtál, Barni, hogy ez olyan, hogy nem fogja az ebben egyből rákattintani egy 45 perces videóra, hanem hogyha mondjuk főz, igen, este, de megy fel, vagy valami de megy fel exponenciálisan. Ezért... Nagyon jól mondtad, Barni. Ezért nem ilyen szépen lassan. Hogy jelezzem még jobban, hogy menne. Köszönjük szépen, srácok, nem vagytok feliratkozni, iratkozzatok fel. Spotify-on mindenhol. Lájkot köszönjük, hello. Köszönjük. Hello. Grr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 
Ah.